hallgatóinkat és érdeklődőnket Bíró Antal emlékkiállítása alkalmából Bíró Antal életének nagy részét Franciaországban töltötte, munkásságának nagy része is arra az időszakra tevődik Franciaországban. Éppen ezért a francia nagykövetség támogatásával a mantoni várost megkértük arra, hogy segítsen nekünk a magyaroknak, az itteni művészettörténészeknek jobban tájékozódni Bíró Antal munkásságáról. A francia nagykövetségről szeretném bemutatni Franciaország kultúrattaséját, Françoise Allaire de la Touche urat, a Mantoni Múzeum igazgatóját, aki vállalta, hogy megnyitja a mai kiállítást. Felkérem de la Touche urat, hogy tartson egy előadást Bíró Antal munkásságáról. Madame le conseiller culturel, monsieur le directeur, mesdames, messieurs. Kulturális tanácsos asszony, igazgató, hölgyeim és uraim. C'est un artiste autant hongrois que français dont j'aimerais parler ce soir. Az a művész, akiről ma este beszélni szeretnék, legalább annyira francia, mint magyar. Un de ces artistes qui a l'exemple d'autres artistes de l'Europe centrale et de l'Europe du Nord qui se sont installés en France ont fait la renommée de Menton et de la Côte d'Azur. Egy volt azok közül a kelet- és észak-európai művészek közül, akik Franciaországban letelepedve hírnevet szereztek Franciaországban, és többek között Menton városának. À Menton, ville Cantal Biro aima, Biro demeurait près de la mer. Mentonban, amit annyira szeretett Bíró, a művész a tenger partján lakott. Attiré par la lumière se reflétant sur l'eau, Vonzották a tengerben tükröződő fények. il se rendait souvent jusqu'à un petit fort qu'on appelle le Bastion. Gyakran sétált el egy kis erődítményhez, amit a helybeliek bástyának neveznek. Construit par les Habsbourg au-dessus de la mer. Az erődítményt a Habsburgok a tengerpartjára építették. De nombreuses fois, il représentera ce fort. Gyakran ábrázolta festményein ezt az erődítményt. Dans des contrastes de couleurs en soi. Megragadták a fények kontrasztjai. C'est en effet l'époque où Biro recherche la qualité de la couleur, c'est-à-dire un fort degré de pureté. Ez az a korszak a Bírónak, amikor a színek minőségét kutatja, a színek tisztaságát keresi. Des rouges, des bleus, des jaunes qui peuvent créer un effet criard, mais qui sont atténués par le délavement de ces aquarelles qui restituent les harmonies. Képein a sárgák, a zöldek, a kékek, a pirosak sokszor harsány hatást érnek el, amely később lecsendesedik az akvareljeiben, és helyreáll a színek harmóniája. Biro réalisera d'autres aquarelles de Menton. Bíró más akvareleket is fest Mentonról. En particulier une vue générale de la ville qui servit de modèle à la grande exposition. Itt például megfesti a város látképét is, amely a Mentoni nagy kiállítás fő műve is volt. Qui lui fut consacré par la ville de Menton au musée des Beaux-Arts du Palais Gardenès en 1988. Amelyet 1980, a kiállítást 1988-ban rendezi a város polgármesteri hivatala a művész tiszteletére. Vous pouvez voir cette aquarelle à l'entrée de cette exposition. A kiállítás bejárata mellett láthatják ezt a vízfestményt. Dans ses recherches figuratives, Antal Biro ne retenait que le voisinage de grands aplats colorés. Formakeresések közben csak a
a nagy szimfóniát tartja meg az előző korszakában.